Sziasztok! Én Dina vagyok. Hatalmas nagy szeretettel üdvözöllek benneteket a csatornámon, ahova rendszeresen kerülnek ki teljesen ingyenes amigurumi és néha egy kis kitekintővel egyéb horgolás minták. Amennyiben még nem iratkoztál fel a csatornámra, tedd meg, hidd el, megéri. A mai videó egy nagyon-nagyon különleges videó lesz, azonban mielőtt erre rátérnénk, szeretnék nektek valakiket megmutatni. Szeretném bemutatni nektek a nyár slágerét, a Dynami Design mágneses óceán szettet. A szett egy videóminta, tehát videóformában elérhető, és a videóban meghorgolásra kerül a tengeri csillagunk, a pufihalunk, a bálnánk, a rákunk és a polipunk is, és természetesen a horgászbot is. Maga a szett egy szuperfejlesztő játék, minden állatkába bele van horgolva egy mágnes, illetve a pecabotba is, és szuper fejlesztő játék a gyerekeknek, koordinációfejlesztő, illetve tudtok a pocakokra számokat horgolni, és a nagyobb gyerekeket pedig így lehet lefoglalni, hogy tudtok a számokkal összeadni, kivonni, nagyobb gyerekekkel szorozni. Tehát 1000 lehetőség van ebben a szettben nagyobb gyerekeknek is. Mindig törekszem arra, hogy többféle korosztálynak lehessen használni, illetve sose lehessen megunni egy játékot, ez nálam nagyon fontos. Úgyhogy a legutoljára a kisfiammal ezt találtuk ki, hogy számokat teszünk a szettünknek az aljára, és amit kifogunk, és a következő, amit a másik kifog, azt össze kell adni, ki kell vonni egymásból, ki kell mondani, hogy mi a két szám egymás, mert ő most első osztályos, tehát nálunk még ilyen alapdolgok vannak, de ezt lehet továbbfejleszteni is, úgyhogy nem is ragozom tovább. Amennyiben érdekel a mágneses óceán mintája, jelentkezzél nálam, és amennyiben nem tudod, hogy a mágneseket hol tudod beszerezni, azt is beszerezheted nálad, amennyiben biztonságosnak éreznéd, hogyha az összes létező dolgot, ami a szett meghorgolásához szükséges, tőlem rendelnéd meg, erre is van lehetőség, keressél meg valamelyik social média felületemen. És most pedig átvarázsolom a képernyőt, mert valami nagyon izgi következik. Voilà! Szeretném nektek bemutatni a Dynami Design nyári meglepetés horgolás összes alapanyagát, amire szükségünk lesz nekünk a meglepetés amigurumi elkészítéséhez. Az alapvető szabályok a következők. Ma kedden indulunk, 48 órátok, azaz 2 napotok lesz arra, hogy meghorgoljátok az első részt, és ahogy csináltuk már a húsvéti meglepetés horgolásnál is, Facebookra az adott poszthoz, ha feltöltitek az eredményeteket, és ezt az összes résszel megteszitek időben, akkor egy garantált nyeremény lesz a jutalmatok tőlem, és higgyétek el, hogy hát megint megéri teljesíteni a feladatot. A videók egyébként 2 naponta fognak érkezni, összesen 3 részünk lesz, plusz lesz még egy kiegészítés, de abban nem vagyok biztos, hogy ez így időben szorosan fogja követni, az már nem az amiguruminak lesz a része, hanem egy kiegészítő dolog hozzá. Nem árulok el többet, de nagyon jó lesz az is. Úgyhogy most koncentráljunk arra, amit itt az asztalon látunk. Többféle színt készítettem ide. Az alapvető, az a barack színűszerű fonal, egy színátmenetes fonal, és egy ahhoz illő fonal. Nem muszáj ennek a fonalnak lennie, akármelyik másik fonal is lehet, sőt színátmenetesnek sem muszáj lennie, de bízzatok bennem, hogy ez most tényleg színátmenetesből fog a legszebben mutatni. Milyen alternatívánk vannak, hogyha nem a barack színű fonalat szeretnéd, használhatsz hozzá ilyen meleg barna árnyalatot is. Példaként ide készítettem egyet, de a Katániának több megfelelő árnyalata van erre, úgyhogy amennyiben nincs otthon ilyened, valamilyen meleg barna szín is tökéletes lesz, illetve a kiegészítő színünk is lehet valami más, annál szerintem az a jó, hogyha harmonizál a színátmenetes fonalunkkal. Tehát az alapvető, egy barack színű, egy színátmenetes fonal és egy ahhoz illő harmadik szín, nem kellenek nagy mennyiségek belőle, én azt mondom, hogy egy 1/3 gombonyagnyi elég lesz mindenre.
Az egyik résznél ott nagyon attól függ, hogy kinek mekkorák az öltései, ott elképzelhető, hogy szükségünk lesz majd egy kicsit több fonalra, tehát azt mondom, hogy ha egy olyan 15 és 20 g között van a fonalból, akkor biztos, hogy meg fogod tudni horgolni az adott részt. És hogy ma mire lesz szükségünk, ma a barack színű fonalat fogom használni, szükségem lesz még egy hegyes ollóra, a fonalamhoz megfelelő méretű, én 2,5 mm-es horgolótűt használok, illetve tömőanyagra. Egyébként tömőanyag majd még az utolsó részhez is kell, a második részhez nem fog kelleni a tömőanyag. Úgyhogy ma barack színű, a következő részben pedig valamelyik kiegészítő színünk, jó, ami illik a színátmenetes fonalhoz, erre lesz szükségünk, úgyhogy következő hétre ezzel készüljetek. És most pedig én már nagyon-nagyon-nagyon izgulok, úgyhogy vágjunk bele! Induljon a Dinami Design nyári meglepetés horgolás 2022! Jó! Varázskörrel indítunk. Varázskörbe horgolunk 6 darab egypálcás öltést. Ha megvan a 6 darab egypálcás öltésünk, akkor bezárjuk a varázskörünket. Jó szorosan, nehogy kinyíljon. Első és az utolsó szemet összekötöm egy kúszószemmel. Második sorban minden szemet, most oda kell figyelnem, mert volt egy kérdés egy videóban, szóval mind a 6 szemet szaporítani fogom. Ezt mostantól azt hiszem így fogom mondani, hogy ne zavarjunk be a kezdőket sem. Ha megvan a 12 szemünk, akkor behelyezzük a szemjelzőnket, és a következő sorban az első szembe horgolunk egy darab egypálcás öltést, a másodikba pedig egy szaporítást, és ezt a mintát megismételjük még 5-ször. És ha megvan mind a 18 szemünk, akkor a következő sorban 2 darab egypálcás öltést horgolunk az első 2 szembe, mindegyikbe egyet-egyet, a harmadik szembe pedig egy szaporítást, és ezt a mintát megismételjük még 5-ször. Ha megvan a 24 szemünk körbe, akkor a következő sorban egy darab egypálcás öltést horgolunk az első 3 szem mindegyikébe, a harmadik szemet pedig szaporítjuk, és ezt a mintát megismételjük még 5-ször. És hogyha megvan a 30 szem körbe, akkor most következik 5 sor 30-as, tehát 5 soron keresztül minden előző sor szembe horgolunk egy darab egypálcás öltést. És hogyha megvan az 5 sor 30-as, akkor a következő sorban fogunk horgolni 5 darab egypálcás öltést. Következő 5 szembe, tehát mindegyik szembe egy darab egypálcás öltést horgolok, és az 5. Jó. A 6. és a 7. szemet szaporítani fogom, tehát a következő 2 szem mindegyikébe 2 darab egypálcás öltést horgolok, majd horgolok 5 darab egypálcás öltést, 1, 2, 3, 4, és az 5. Következő 2 szem mindegyikét ismét szaporítani fogom, tehát mindegyik szembe horgolok 2 darab egypálcás öltést, majd a szemjelzőig minden szembe horgolok 1 darab egypálcás öltést. Jó, és hogyha megvagyunk, akkor most 34 szemnek kell körbe lenni, és a következő 3 sorban
horgolunk 34 szemet, tehát 3 soron keresztül tartjuk ezt a szemszámot. És hogyha megvagyunk a 3 sor 34-essel, akkor a következő sorban fogunk horgolni 6 darab egypálcás öltést. 1, 2, 3, 4, 5 és 6. A 7. és a 8. szemet pedig fogyasztani fogom. Majd horgolok 7 darab egypálcás öltést. 2, 3, 4, 5, 6, 7, és a 8. és a 9. szemet pedig fogyasztom. És ezt a mintát 6 darab egypálcás öltés és egy fogyasztás, 7 darab egypálcás öltés és egy fogyasztás, megismétlem még egyszer. Jó, és most van nekünk 30 szemünk körbe. A következő sorban horgolunk 3 darab egypálcás öltést. 1, 2, 3. A 4. és az 5. szemet pedig fogyasztani fogom. És ezt a mintát megismétlem még 5-ször. Jelenleg 24 szemünk van körbe. A következő sorban horgolunk 2 darab egypálcás öltést. A 3. és a 4. szemet pedig fogyasztani fogom. És ezt a mintát megismétlem még 5-ször. Jelenleg 18 szemünk van körbe. A következő sorban horgolunk 1 darab egypálcás öltést, a 2. és a 3. szemet pedig fogyasztjuk, és ezt a mintát megismételjük még 5-ször. Most 12 szemünk van körbe, a következő 2 sorban 12 szemet fogunk horgolni. Jó, és hogyha eddig meg vagyunk, akkor most ki fogjuk tömni. És ha kitömtük, akkor ahol látszik, hogy szaporításokat, ahol csináltuk az 5 sor 30-as után, de egy picit próbáljunk meg több fonalat nyomni. Jó, hogy így kitudorodjon az a rész, annak majd még fontos szerepe lesz nálunk. Jó, egyébként majd még fogunk rajta tömni, úgyhogy egyelőre elég lesz ennyi. Jó, és hogyha ezzel meg vagyunk, akkor haladunk is tovább. A következő sorban horgolunk 1 darab egypálcás öltést, majd készítünk 3 darab szaporítást egymás után, tehát a következő 3 szemet szaporítani fogjuk. Majd horgolunk 3 darab egypálcás öltést, 2, 3, majd ismét horgolunk 3 darab szaporítást, és a szemjelzőig maradt még nekünk 2 darab egypálcás öltésünk. Jó, nagyon szuperek vagyunk. A következő sorban horgolunk 1 darab egypálcás öltést. A következő szemet szaporítani fogjuk. Majd horgolunk egy egypálcás öltést, és ezt a mintát, a szaporítás és 1 darab egypálcás öltés, megismétlem még 2-ször. Egypálcás öltés. Jó, hogyha ezzel meg vagyunk, akkor utána horgolunk 3 darab egypálcás öltést, 2, 3, majd még egyet, a következő szemet pedig szaporítani fogjuk,
és az 1 darab egypálcás öltés és egy szaporítás mintát megismétlem még 2-ször. Majd 2 darab egypálcás öltés. Most pedig fogunk horgolni 6 sor 24-est. Jó, hogyha megvagyunk a 6 sor 24-essel, akkor a következő sorban fogunk horgolni 5 darab egypálcás öltést az első 5 szembe. 3, 4, 5. A 6. és a 7. szemet fogyasztani fogom. Majd horgolok 10 darab egypálcás öltést. 2. Következő 2 szemet fogyasztani fogom, és a szemjelzőig van nekem 5 darab egypálcás öltésem. 2, 3, 4, és az 5. A következő sorban horgolok 22 darab egypálcás öltést, tehát minden előző sor szembe horgolok 1 darab egypálcás öltést. Következő sorban fogok horgolni 5 darab egypálcás öltést, 1, 2, 3, 4, 5. A 6. és a 7. szemet fogyasztani fogom, majd horgolok 9 darab egypálcás öltést, 1, majd a következő 2 szemet fogyasztani fogom, és a szemjelzőig van nekem 4 darab egypálcás öltésem. Jó. És hogyha ezzel megvagyunk, akkor most fogunk horgolni 2 sor 20-ast. És ha megvagyunk a 2 sor 20-assal, akkor fogunk horgolni 5 darab egypálcás öltést. 2, 3, 4, és az 5. A 6. és a 7. szemet pedig szaporítani fogom. Tehát a 6. és a 7. szembe is 2 darab egypálcás öltést horgolok. Majd horgolok 8 darab egypálcás öltést. 1, 2. A következő 2 szemet pedig szaporítani fogom. És maradt nekem 3 darab egypálcás öltésem a szemjelzőig. 2, és a 3. Most pedig fogok horgolni egy 24-es sort. Jó, és hogyha megvagyunk a 24-es sorral, akkor a horgolótünket félretehetjük, ma már nem lesz rá szükségünk. Amit fogunk csinálni az az, hogy kitömjük ezt az akárminket, amik itt van nekünk. Most úgysem fogjuk tudni teljesen keményre tömni, csak mindjárt mutatom, hogy mi a lényeg. Jó. És 2 fontos dolog van ezzel kapcsolatban, és mutatom is, hogy mi az a 2 dolog. Az egyik fontos dolog, feltétlenül fontos dolog, hogy itt a szűkítésnél nyomjatok oda elég tömőanyagot. Jó, hogy az ott úgy stabilan álljon, ne lifegjen össze-vissza.
Ez az egyik fontos dolog. A másik pedig az, hogy ezt a részét már nem kerekre fogjuk tömni, hanem inkább egy kicsit laposra, és ide két oldalra, hova a szaporításokat horgoltuk, oda egy kicsit ki kellene dolgoznunk az anyagot. Ezen majd még fogunk tudni alakítani, feltétlenül, de elkészültünk. Hogyha még most befértek erre a részre, ide, ahova a szaporításokat horgoltuk a kis golyóba, ott még egy picit lehet rajta dolgozni, és meg vagyunk. Meg vagyunk, elkészültünk a Dynamit Design nyári meglepetés horgolás első részével. Gratulálok, hogyha teljesítetted az első részt, és feltétlenül szeretném látni a végeredményedet. Ezt a Facebookon a megfelelő poszthoz kérlek töltsed fel. Hogyha a saját oldaladon készítesz róla posztot, amiért nagyon hálás vagyok, hogyha megosztod a meglepetés horgolásunk hírét a barátaiddal, akkor ne felejtsd el használni a hashtag Dynamit Design nyári meglepetés horgolás 2022-t. Ne felejtsétek el, hogy ennek a résznek az eredményét feltölteni 2 napotok van, tehát mielőtt csütörtökön kikerül a következő rész, addig van időtök. A következő rész is csütörtökön este 6 órakor fog érkezni, akkor lesz a premier, és onnantól láthatjátok majd a videót, és annak a résznek a meghorgolására is 2 napotok lesz, az utolsó rész pedig szombaton este 6 órakor fog érkezni. És arra is lesz 2 napotok, úgyhogy ha minden igaz, akkor hétfőre már nagyon sok Dynamit Design nyári meglepetés horgolás eredményt fogunk látni. A következő alkalommal ne felejtsd el magaddal hozni a harmonizáló színedet, amelyiket szeretnéd. Ezen kívül természetesen horgolótűre lesz szükségünk. Én nagyon-nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem játszol, hogy velem horgolsz. Csodás nyarat kívánok mindenkinek, csodás 2 napot kívánok mindenkinek, és találkozunk csütörtökön. Legyen szép napotok! Sziasztok!